Sziasztok, Bentes vagyok, és ez a nyereményjáték lenne. És valakit ki fogok húzni. Valamelyik embert, játékost. Sky 64, 61 OP, 4 set, Giant Card. A nyertes. Mindjárt kihúzom kalapba, meg lett a mikrofon. Akkor kezdjük is 3-ra, becsakom a szememet, és húzok egyet. 3. Most keverem. 2. 1. A nyertesünk Miluhun 01. Nyertesünk itt lenne Miluhun 01. Hopp, Miluhun 01. Ő a nyertesünk. Gratulálok neki. Miluhun, a skip a nevem. Bence PvP. 48 órát kapsz rá. Annyit kapsz rá, hogy bejelölj, ha nem jelölsz be, akkor sajnálom, nem. Akkor elveszed, vagyis hát nem kapod meg. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, iratkozz föl. Sziasztok!